Jaj, köszönöm. És jó voltál, jó? És nagy szeretettel várjuk a Adinát, mert mi nagyon szeretjük a mozgásközést és a táncot. Ugye, csajok? Igen. És minden szép és jó. Nagyon hamar megkapunk. Thank you so much. Köszönöm. Előző adásunkban tett ígéretünkhöz híven Veszprémbe szökkentünk, és természetesen itt van velünk dr. Magyar Zoltán, a Magyar Torna Szövetség elnöke. Neked különösebb veszprémi kötődésed nincsen, hiszen ugye Veszprémben mindig is csak női torna volt, így annak idején te itt nem versenyezhettél, de hát azért az elmúlt időszakban többször is jártál Veszprémben, természetesen a torna kapcsán. Hát egyszer nagyon aranyosak voltak, és meghívtak a helyi tornászbára, nagyon jól éreztük magunkat, illetve hát Veszprémben egy teljesen új fiatal csapat van, akiben nagyon bízunk, emiatt mi szereket is tudtunk ide jutatni, egy talajt, gerendát, dobbantót. Figyelemmel kísérjük őket, nagyon jó munkát végeznek, kicsit kell még tanulniuk, de mindent meg fogunk szervezni, hogy előre tudjanak lépni. Ez egy nagyon-nagyon fontos bázisunk nekünk, Veszprém. Ami nagyon fontos, hogy ugye ma be lesz mutatva a műsorba egy nagyon tehetséges ukrán edzőnő, akiben nagyon bízunk, és aki nagyon fogja támogatni a fiatal edzőket egy teljesen új stílussal, egy 21. századi stílussal, egész más edzésmódszerekkel, úgyhogy reméljük, hogy ez Veszprémben is meg fog látszani. A legjobb veszprémi tornászok közé tartozik Csenge és Aliz. A serdülő korú lányok itt vannak velem, most lépnek majd a serdülő korosztályba, és eddig gyermekhaladóban, illetve diákolimpián is nyertek már érmeket. És hogy miért szeretik a tornát? Miért? Hát azért, mert nagyon szeretek mozogni, és imádok új dolgokat tanulni, és hát nagyon szeretem. És te, Csenge? Nagyon szeretek itt edzeni, meg itt vannak a barátaink is, és nagyon szeretjük itt az edzőket, mert vidáman telnek mindig az edzések. Ha jól láttam, akkor ma fantasztikus talajgyakorlatokat is mutattatok be, ugye most léptek a serdülő korosztályba. Milyenek ezek az új gyakik? Hát nehéz volt megtanulni, de sok táncos rész van benne, és nagyon szeretjük. Mennyire szeretette a saját gyakorlatodat? Mert hogyha jól tudom, a talaj a kedvenceid közé tartozik. Igen. Hát nagyon jó, mert nagyon szeretek táncolni, és meg ugye az akrobatikát is nagyon szeretem, és ezért. Milyen kedvencszerek vannak még? Én nagyon szeretem az ugrást még. És van ennek valami oka? Hát az megy most éppen a legjobban. Milyen itt a hangulat a Veszprémi klubban? Nagyon jó, vidámak az edzések, sokat nevetünk. Hogyha jól hallottam, akkor az iskolai időszakban is jártok ide tornázni. Mennyire tudjátok összeegyeztetni az iskolát és a tornát? Hát nem a legkönnyebb, mert ugye még én itt maradok is, mert anyukám is tart edzést, és hát hazaérek fél hétre, és utána még tanulni nem a legjobb, de csinálom. A két T-ből mi a kedvenc, a torna vagy a tanulás? Torna. Torna egyértelmű.
2,5 éve vagy a klub elnöke, és hát a kezdet nem volt egyszerű, mert akkor még nem voltatok ilyen sokan. Hogyan sikerült felépíteni a klubot az elmúlt időszakban? Minden kezdet nehéz, de úgy gondolom, hogy sikerült megoldanunk ezeket a nehézségeket. Hál' Isten egy olyan szülői közösség állt össze itt az Egyesületen belül, hogy mindenben rengeteget segítenek nekünk, és mondhatjuk úgy, hogy így könnyebb dolgunk van, így a munkára tudunk jobban koncentrálni. Amikor elkezdtük a munkát, 60 fő volt az Egyesületben, és jelen pillanatban 100 egyesületi tagunk van. Ha jól tudom, akkor itt nem csak női szertorna létezik, hanem gumiasztal is. Így van, 2 szakágunk van, női szertornával foglalkozunk, és gumiasztal szakágunk a másik. A fő oldalunk a női torna, de a gumiasztallal is ugyanúgy foglalkozunk, ugyanúgy csináljuk. Hogyha jól tudom, akkor te labdarúgó voltál, MB2-ig vitted, de azért volt némi nevű tornakötődésed is, jártál itt a csarnokba is sokáig. Igen, bár félelemben jártam benne, mert aki ebbe a terembe bejött, mindenki vigyázva verte magát. Igen, általános iskolában tornáztam 5 évet, de csak általán azon a kicsi szinten meg is ragadtam. Pártoltam a labdarúgáshoz, és jól döntöttem, úgy érzem, de a torna csak 5 évig volt az életem része. És akkor most itt az adásban vállalnál esetleg egy kézállás bemutatást? Vállalnék, de kitaláltam egy jobbat, inkább csináljuk úgy, hogy a legvégén közösen az edzőkkel, mindenkivel csinálunk egy kézállás versenyt. Következzen a megígért kézenállás verseny méghozzá az edzők között. Jó, figyelj! Ne! Csilla leányával, Lilivel legrégebb óta van itt a Veszprémi klubban, most már több mint 7 éve, és hát a szülői munkaközösség aktív tagja. Csilla, mi mindenben tudtok itt segíteni a klubban? Hát amire éppen szükség van, ki mihez ért. Volt szülő, aki segített tavaly ugye a PTK változás miatt az alapszabálymódosításban, takarítunk, pakolunk, pályázatot írunk, bált szervezünk, mikor mi kell. Az elnök úr azt mondta, hogy tulajdonképpen nélkületek nem is működne ez a klub, ezt ti is érzitek a saját bőrötökön? Igen, abszolút, mert itt ez a több szem többet lát, ez tényleg így működik, mert mindig van valakinek jó ötlete, vagy hogy hogyan lehet egyszerűbben, könnyebben megcsinálni. Város is egyre több mindenben segített, egyre több pénzt kaptunk, nagyon figyelnek ránk minden sportesemény, és a város sportkoncepciója kapcsán is mindenhol szóba kerül a tornaklub, ugye a tornaszövetség, az olimpiai bizottságtól kapunk pénzt, most pályázatokat írunk megint, úgyhogy én azt gondolom, hogy a városnak kifejezetten nagyon sokat köszönhetünk, mert az, hogy ez a klub még létezik, az a szülőkön kívül egyedül a Veszprém városnak köszönhető. Lili, gondolom nektek azért segítség, vagy neked személy szerint, hogy anyu ilyen sokat itt van? Hát nekem igen, meg szerintem a többieknek is segítség. Hogy választottad a tornát, hogy kerültetek ide? Hát én mindig is akartam repülni, és hát így ez a torna így nagyon jól közbejött. Hogy volt egyébként, hogy te mondtad Lilinek, hogy jöjjön tornázni, vagy ő nyüstölt téged, hogy már pedig ide le kell jönni a Veszprémi klubba? Teljesen véletlenül kerültünk ide, akkor költöztünk át Székesfehérvárról ide Veszprémbe, és először az atlétikát próbálta ki itt kinn a pályán, és aztán az nem jött be annyira, és mondták a szomszédaink, hogy ők is ide hordják a lányokat, és jöjjünk be, mert itt van egy nagyon jó tornaterem. És bejöttünk, felküldte Péter bácsi a korlátra, és megkérdezte, hogy lemere ugrani a Szivacsgödörbe, és akkor mondta Lili, hogy persze, hogy lemer, leugrott, ekkora volt, ilyen pici, és akkor mondták, hogy hát itt a helye. Úgyhogy azóta nem volt olyan nap, hogy azt mondta volna, hogy ne jöjjünk edzésre. Lili, már 7 éve vagy itt, és hát ha jól tudom, olyan kiváló eredményed is van, mint hogy ezüstéren például gyermekhaladó korosztályban. Miért szeretette a tornát, mi tart itt téged? Hát a jó társaság, az edzők, meg az edzések nagyon jókedvűek, meg viccesek. És van is valami célod, hogy mit szeretnél elérni a tornával? Igen, van. Szeretnék kerettag lenni, világbajnokságokra és olimpiára kijutni. Szakmai vezetőként hogy látod itt Veszprémben a női tornát? Szépen indul újra, mert volt egy kis eltérés a régi hagyományokhoz képest, de a sok aranyos, ügyes kis gyerekkel foglalkozni mindig öröm, abból van elég jelen pillanatban, úgyhogy nagyon örülünk annak, hogy egyre népszerűbb a torna Veszprémben, egyre többen űzik. Milyen korosztályok vannak itt nálatok a női tornában?
A legkisebbek az nálunk a 4 évesek, akik az előkészítőn vannak. 4-5-6 éves korukban folyik ez az óvodás torna jellegű tornaelőkészítő foglalkozás. Onnan fölfelé, aki első, második, harmadik, negyedik osztályos, ő már egy versenyeztető, versenyzési felkészítésben részesül, és fölöttük vannak azok, akik már évek óta versenyeznek a 6. osztállyal bezárólag.